Istenem, mi a szerelem a rostos zsűrthöz képest? What a wonderful world. Kérlek, Giulia, ne szégyeníts meg. Te ne szégyeníts meg engem. Mit képzel ki maga? Tudod, lehet, hogy éppen ez a bajom, hogy nem tudom, hogy ki vagyunk, vagy hogy mit vagyunk. Egy majd. Egy snob majd. Szerelem az más. Sok minden más. Szenvedés, aggodalom, szégyen, extázis, mennyország és pokol. Hát ez nem úgy hangzik, mintha valami roppant mulatságot valami. Hát nem is az. Kurva! Ezt rám érted? Elég szomorú, hogy újabban ilyesmi is eszébe juthat. Mi van vele? Beszélsz, mi történt? Már vagy 20-szor megmondtam, hogy fordulj a lány felé, és ne kifele feszíts, mint egy 6 tonnás lovasszobor. Ezt kikérem magam. Fogd a szád, és figyelj rám. Meg akarsz bukni? A színházi szakma roppantul zsúfolt. Nem marad más csak a bombárnak. Ezt komolyan mondja? Persze komolyan. Bár én mindig eszerősen gőgös voltam is. Soha nem dobtam oda az önbecsülésemet egy szerepért. Oda dobtam másért. Igazad van. Csak színésznőnek vagyok öntudatos nőnek, olyan vagyok, mint az átlag.